bár nincs közöttök hozzá, hogy miért ittam, akkor iszik, amikor akarok az én életem. De lássátok, hogy miért kedves vagyok, elmondtam, hogy miért iszok. Akkor már nem tetszik, hogy kedves vagyok, az rohadjon meg. Ennyi. És leszelom, hogy büfögök, azt sem akarok, én csatolnám. És kész. Ha fingok, akkor fingok. Ha leszalom a szart, akkor leszalom a szart. Én csatolnám, nem? De. Szóval senkinek nincs beleszólása. Ennyi. Na, ennyit akartam. Szevasztok. Akinek tetszett, az like. Akinek nem, akkor dislike. Félkapsz érdekel. Senki. Kapjátok be.